Egyiptomban egy nílusi hajóúton vettünk részt. Éjjel érkeztünk meg a hajóra, a luxori repülőtérről busszal vittek, rendőrségi őrizettel, ami azért felvetett néhány kérdést. Másnap a hajó hajnalban elindult, mire felébredtünk, reggeli után már ez a látvány fogadott. Engem azonnal elvarázsolt a folyó, és a két szélén a zöld terület után látható sivatag. Magáról a hajóról még lesz szó. Komombo volt az első megállónk a hajóval. Közvetlenül a templomnál kötöttünk ki, így nem kellett messzire sétálni. A templomot a Ptolemaiosz dinasztia idején építették, Krisztus előtt 180-tól Krisztus előtt 50-ig. A templom kettősséget áraszt, az egyik fele Szobeknek, a krokodil istennek készült, a másik az öreg Hórusz, Haroeris tiszteletére. Ennek ellenére leginkább Szobek templomaként ismert. Mindkét templomfél rendelkezik az összes szükséges helységgel, és a templom tökéletesen szimmetrikusan épült. A díszítéseken pedig fordítottan ábrázolták Szobeket és Hóruszt attól függően, hogy melyik részhez tartozik a vésed. Színesek, amit láthatunk, eredeti színes, látható, ami több ezer éveken áll. A templom további érdekességei a falakon látható, valószínűleg gyógyításhoz használt eszközök és leírások, valamint a naptár és számok. A falakon találhatóak információk a gyógyításhoz, valamint leírások a rituálékhoz. Szobek, a krokodilfejű isten számára szentelt rész a déli. Szobek, a víz és a Nílus istene, egy védelmező isten, a környék legfontosabb istene volt. A két rész között egy érdekes, valószínűleg vízzel feltöltött falrész is volt. Csak az lehetett pap, aki ezen a tesztpályán képes volt keresztül menni. Aki eltévesztette az utat, vagy megfulladt, vagy a krokodilok ették meg. Található itt egy mély kút is, szépen kiépítették. Funkciója egyrészt az lehetett, hogy lássák a vízállást, ha sok a víz abban az évben, több adót lehetett beszedni, valószínűleg ivóvízként is használták, valamint rituális helyként is. A Krokodil Múzeumban látható mumifikált krokodilok az 1970-es években megtalált, mintegy 300 krokodil múmiák közül valóak. A múmiákat a Hathor kápolnája alatti labirintusban fedezték fel. Komombo után folytattuk az utunkat Asszuán felé, miközben élvezhettük a hajó tetején a bárt és a kilátást. Van hozzá medence is, nem úszni, inkább csak pancsolni, de az erős napsütés miatt inkább árnyékban iszogattunk. Estére érkeztünk meg Asszuánba. Asszuán Dél-Egyiptomban egy 350 000-es város.
Több fontos hely is található itt és a környékén. Az Assuáni gátat még az angolok kezdték el építeni a Nílus állandó áradásai megfékezése miatt. 1898-tól 1902-ig épült az eredeti gát, a mai Alacsony gát, bár már többször fel lett újítva és magasítva is. A régi gáton át vezet egy főút, az egyetlen átkelő a Níluson a környéken. Katonai ellenőrzés alatt áll, még fényképezni is tilos. Egysávos az út, ezért dugók alakulhatnak ki rajta. Már épül a kétszer kétsávos elkerülő út. A 60-as évektől áramtermelésre is használják. Ez pedig az újabb gát teteje, a felső gát. Itt van egy kis kiállítás az építkezésről és történetéről. Már a 40-es években is felmerült, hogy nem tudják majd a végtelenségig magasítani az alsó gátat, ehelyett egy újat kellene építeni. 6 kilométerrel délebbre találták meg a helyét, és az 50-es évektől tervezték. Nasser elnök nyomására meg is indult a projekt, az USA és Nagy-Britannia támogatásával, de vélt és valós sérelmek miatt visszavonták a támogatást. Az amerikaiak a megtermelt áramra is igényt tartottak volna. Így nem jutottak dűlőre, és a Szovjetunióval állapodtak meg a gát felépítéséről. 1960-ban kezdték építeni, és 10 évig tartott. 4 kilométer hosszú, 960 méter széles az alján, és 40 méter a tetején. 111 méter magas, 43 millió köbméter anyagot tartalmaz. Ekkor kezdett el feltöltődni a mai Nasser-tó, ami 490 km hosszú, mintegy 6000 négyzetkilométer területű, 2 gigawatt áramot termel, körülbelül ekkora Paks is. Emiatt a vízszintemelkedés miatt rengeteg műemléket kellett feljebb vinni, például Filea, Abu Simbel, Kalasba és még további 10-15 helyszínt, és ki tudja még mi eshetett áldozatul, amit addig nem találtak meg, nem fedeztek fel. Mintegy 200 000 embert is elköltöztettek Egyiptomban és Szudánban egyaránt. Ez a lótuszvilág alakú épület a gát építése után készült, mint az egyiptomi szovjet barátság emlékműve. Szép park is tartozik hozzá, külön belépődíjas. A környékén kültéri kiállításon láthatóak az építkezésből visszamaradt gépek. A Filea templom meglátogatásához nem csak busszal kellett mennünk, de hajóra is szálltunk újra, hiszen egy szigeten helyezkedik el. Ilyen kis hajókkal hordják a helyiek a látogatókat, és persze a bejáratnál is árusok várnak, majd amikor már a jegy megvan, és átmegyünk a bejáraton, a templom kikötőjébe, további árusok mindkét oldalon. A hajóút kb. 15 percet vesz igénybe. Kellemes és szép a kilátás. A sziget kikötőjébe érve aztán további árusok várnak. A templom Ízisz számára emelt szentélyen kívül további, kisebb, jóval későbbi időkből származó épületeket is magában foglal. Ízisz templomát Krisztus előtt 380-tól 360 körül építhették, a további templomokat pedig majd 500 éven át adták hozzá. Ezt a vésetet Napóleon csapatai tették. Sajnos nagyon sok faragványt és díszítést megrongáltak. Hogy az mikor történt pontosan és kik tették, nem árulták el, de van ötletünk. Ez a belseje az Ízisz templomnak, ahol a hajószerű szekrény is helyet kapott, és a belső szentély fontos része volt.
Szerencsére a belső faragványok megúszták a barbár rombolásokat. Ízisz az egyik legjelentősebb és legfontosabb isten, az anyaistennő, a varázslás, termékenység, víz és szél, valamint a tengerhajózás istene. Hórusz anyja a nőiesség és hűség szimbóluma. Neve trónszéket jelent, és a fején trónnal ábrázolták. Philea eredetileg is szigetre épült, de az 1902-ben épült gát miatt állandóan víz alá került, és a hozzátartozó vályog település megsemmisült, valamint sok díszítés és festés is lekopott. A későbbi gát építésével pedig végleg vízbe került volna, ezért áthelyezték a teljes épületegyüttest, mintegy 60 méterrel magasabbra, 1977 és 80 közt. Ahol a cölöpök látszanak, ott volt az emelő, amelynek segítségével átemelték a tömböket. Ehhez meg kellett erősíteni a régi Agilikia szigetet, készítettek hozzá egy gátat a sziget köré, mintegy 82 000 köbméter homokkal és 7500 köbméter betonnal feltöltötték a területet. Ezután már csak a 40 000 tömböt kellett átemelni és a helyére tenni. Az idők folyamán újabb vallásoknak is helye lett a komplexum. Kiegészítették más templomokkal is. Íziszen kívül kapott templomot Hathor, Imhotep, Arensnufis, Trajanus, Augustus, valamint Diocletianus korában díszes bejáratot építettek. A születésnek is szenteltek egy épületrészt, közvetlen Ízisz bejárata előtt egy kisebb bejárattal ellátott templomot. Ha igaz, amit mondanak, akkor az áthelyezésért adott segítségért cserébe egy ilyen épületet egy az egyben elvittek a spanyolok. Phileában találhatóak az utolsó hieroglif írások, mind a hieratikus írásmóddal, mind a démotikus írásmóddal.